Tegnap a hollandiai Marlies, Claasen énekesnő által vezetett trióval adott közös koncertet a Budapest Saxofon Kvartett, melyet teltház fogadott. A Marlies, Claasen Group és a magyar zenekar 2012-ben találkozott először Hollandiában. Akkor döntöttek úgy, hogy együtt folytatják a zenélést. A közös produkció egyedülálló hangszerösszeállítást és felállást eredményezett. Bár úgy tűnik, mintha a két ország különböző lenne, kultúrában és gyökerekben is, de amikor a színpadon vagyunk, akkor semmi más nem számít, csak a zene, az, amit érzünk, és az a közös kifejező eszköz, amit hangszerekkel elérünk. Az mindig ugyanazt az eredményt produkálja, egy csapattá válunk. Így volt ez a városi hangverseny és kiállítóteremben is, ahol jól ismert dalok csendültek fel különböző nyelveken. A Tavaszi szél vizet áraszt című magyar népdal feldolgozása vitathatatlan siker volt. Az együttes első közös lemeze Silent Verse címmel 2013 nyarán készült el. A zenekar tavaly óta járja a világot. Produkciójukkal azóta több külföldi turnén sikerrel szerepeltek. Egy olyan fajta stílus találtunk meg saját számokkal, ami nem popzene, nem is free jazz, hanem egyfajta nagyon hallgatható, nagyon publikus és könnyen emészthető, fogyasztható közös zene. A következő jazzszerda november 11-én lesz. Ekkor a Benko Dixieland band áll majd színpadra.